Szolnokon születtem 38 éve, jelenleg is itt élek, és a jövőmet is itt, szülővárosomban képzelem el, hiszen szeretem Szolnokot, az itt élő embereket, a Tisza és az Agyva páratlan szépségét. Szociális szakterületen szereztem főiskolai, majd egyetemi diplomát. 18 éves korom óta dolgozom, tudom, mi az munkajövedelemből élni. Jelenleg az országgyűlés alelnökének kabinetvezetője vagyok. Hiszek a közösség és a cselekvés építő erejébe. Legfontosabb célkitűzéseink. Véget kell vetni a látványpolitizálásnak. Elég volt abból, hogy csak kampányidőszakban épül Szolnok. Itt az ideje, hogy végre az emberek valós problémáival foglalkozzon a városvezetés. Célunk a valódi termelő munkahelyek létrehozása. A Tisza, az Agyva és az alattunk található termálvíz valódi kincs, mely lehetőséget adhat a turizmus fellendülésére. Helyi, pénzhelyettesítő eszközt vezetünk be, mellyel a közszférában dolgozókat, nyugdíjasokat és a gyermekeiket felelősen nevelő családokat támogatjuk. Nem hagyjuk, hogy évekig üresen álljanak az önkormányzati lakások, miközben fiataljaink elvándorolnak Szolnokról. Megszüntetjük a forgalmi dugókat a közlekedés újraszervezésével és egy belvárosi Tisza híd építésével, valamint csökkentjük a parkolási díjakat. Zéró toleranciát hirdetünk a bűnözés minden formája ellen. Létrehozzuk a városőrséget, melynek feladata a nyugalom és a rend biztosítása lesz. Térfigyelő kamerákat helyezünk ki oda, ahol szükséges, valamint kétfunkciós jelzőkészüléket biztosítunk igény esetén, főként az idősebbeknek. Célom, hogy mi szolnokiak valóban úgy érezhessük, élhető város az otthonunk. Képviselőjelöltként a Csokonai út, Szántó körút és az Agyvaparti sétány által körülhatárolt városrészben indulok, mely lakóhelyem is. A problémákkal nap mint nap személyesen is szembesülök, de önök, körzetben élők is megkerestek azokkal. Így körzetünk programját önökkel közösen alakítottam ki. A forgalmi dugók és az ezzel járó szmog kibocsátás keseríti meg mindennapjainkat. A parkolás sokszor lehetetlen saját lakókörnyezetünkbe. Éppen ezért szükséges a közlekedés újragondolása, új parkolóhelyek kialakítása. A járdák még egy egészséges ember számára is sok helyen járhatatlanok. A Csokonai úton, a Kassai úton, az Agyvaparti sétányon és a Várkonyi téren. Így ezeken a helyeken azonnali intézkedés szükséges. Sajnos körzetünkbe elszaporodtak a patkányok. Meg kell kezdeni a csatornarendszer felújítását, a szemét problémák megoldását és a patkányok írtását. Szükséges a körzetünkbe több park, gyermek és egy felnőtt játszótér kialakítása, valamint a meglévő szabadtéri pingpongasztalok és sakkasztalok, padok korszerűsítése és utcai szemétgyűjtők elhelyezése. Az Agyvapart közösségi parttá alakításával lehetőség nyílna a szabadtéri kikapcsolódásra, közösségépítésre. Fontosnak tartom, hogy leszámoljunk az elmúlt 24 év gyakorlatával, mely szerint Szolnok város lakossága csak csendes szemlélője lehet egyes döntéseknek. Tiszta udvar, rendes várost. Október 12-én szavazzon a Jobbik jelöltjeire.